Ismét egy unboxing videó következik, tudjátok, hogy itt a stúdió környékén, lehet, hogy nem tudjátok. Mindegy, remélem tudjátok, hogy itt a stúdióban és a környékén most nagy fejlesztések kerülnek végrehajtásra, hogy ilyen nagyon rettentően magyarosan fogalmazzak. Ez pedig érinti a külső részeket is, ahol most igazából ajándékba kaptam egy ilyen eszközt. Ez kérem szépen egy napelemes lámpa kültérre, ami falra rögzíthető és mozgásérzékelővel van ellátva. Érdekes, hogy a márkája Devo Power Products tulajdonképpen, miközben régen volt már olyan, hogy Devo Electronics, ami kifejezetten elektronikai cuccokkal foglalkozott. Itt van némi specifikáció, egy 2200 mAh akkumulátor van benne, illetve, amint látszik, mozgásérzékelő, szuper fényes elméletileg ennek a sok LED-nek a fénye, és az akkumulátor 8 órát bír. Hát valószínűleg nagyon kis simple unboxing lesz, nézzük meg, mit tartalmaz a doboz. Van itt némi facsavar, illetve tipli a lámpa rögzítésére. Aztán először itt van némi nemű papíranyag, ami feltételezhetően leírás, illetve garancia jegy lesz. DASL-MS34 a típusa ennek a napelemes lámpának, amire egyébként ide nagyon büszkén rájöttek, hogy Korean Technology, viszont ugyanakkor valahol, nem is tudom hol, ja persze itt van szereplés rajta az, hogy Made in China, tehát kínai technológia, bocsánat, koreai technológiában, de Kínában gyártva. És végül, de nem utolsó sorban itt van maga a lámpa. Ha sikerül kibontanom, úgy tűnik, hogy már le is szabtam egy ilyen védőt. Kopogós műanyagnak tűnik, feltételezhetően az akkumulátort itt lehet benne cserélni, de jól le van rögzítve, azt mondja 5 darab csavarral is, úgyhogy ezt valószínűleg úgy tervezték, hogy senki ne nyúljon hozzá. És itt van 3 darab LED, ahogy látom, van egy off, egy 1-es, egy 2-es és egy 3-as. Feltételezem, hogy ez arra szolgál, hogy mégis mennyire van föltöltve az akkumulátor. Tényleg most valamennyire van? Lehet, hogy iked más, igen, lehet, hogy valami más funkció lesz ez, most nem tudom demonstrálni, várjál? Kapcsolom le a lámpát. Aha. Hú, ennek aztán van fénye, atya ég. Konkrétan ezt lehetne használni stúdiólámpának. Mi van még itt? Mi a 2-es? Hát. Ó! Így viszont halványabb. Akkor ez a 3 darab LED, meg ez a gomb, ez pontosan arra funkcionál, hogy a különböző fényerősséget lehet vele állítani. Érdekes. Eddig elég jónak tűnik. Ez nagyjából az a fény, amit így meg is tudok mutatni nektek. Ez a leghalványabb. De most inkább visszakapcsolom itt a megvilágítást. Jó lesz ez. Feltételezhetően itt van a fényérzékelője is, ez pedig maga a mozgásérzékelő, és nem csak lefele tud világítani, hanem, amint az látható, oldalt is vannak fények, úgyhogy valamelyest arra is tudja ereszteni a fényt. Nem tudom, mit tudnék még egy ilyen lámpáról elmondani. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt az unboxing videót, és igazából egy unboxing videónak az a lényeg, hogy kicsomagolok egy dolgot, nem? Dehogy nem. A következő videóban találkozunk. Na csá!